Ennyi a szó, képviselő úr. Köszönöm a szót, elnök úr. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés! 413 napja egy ördögi és esztelen vérontás vette kezdetét, ahol a nép szenved, a nép az áldozat. 413 napja dúl két szláv testvérnév háborúja. A háború, mely egy jól megírt forgatókönyv szerint halad előre, lépésről lépésre. A háború kezdeti időszakában még békepárti hangot megütő Európa nagyobbik része már nem a békére törekszik, hanem a nagyhatalmak játékszere lett. A háború kitörése után pár hónappal ugyanis bekövetkezett az orosz-ukrán háborút eszkalálni képes nyilatkozatok és tettek egész sora. Az eleinte még csak humanitárius célú segítségnyújtás, egy év leforgása alatt harci fegyverek szállításába és ukrán katonák közvetlen kiképzésébe fordult át. Pár hónappal a háború kitörése után Európa és a transatlanti térség háborús pszichózisba került. Európa elvakult megszállottsággal torpadozza önmagát, és megfelelési kényszere az Egyesült Államok felé, a katasztrófa felé sodorja a nagymúltú kontinenst. Az európai politikusok ugyanis önként egyre nagyobb mértékben emelik a téteket. 35. Eddig ennyi ország küldött halálos katonai fegyvereket a háborúba. Az Egyesült Államok mellett Ausztrália, Szudán és Pakisztán is. Ami pedig a fegyver arzenál összetételét illeti, a könnyű fegyverektől egészen a modern pusztító fegyverekig terjed a lista. Tankok, légvédelmi rakétarendszerek, nagy hatótávolságú rakéták, páncélozott járművek. A nyugati nagyhatalmak és Brüsszel folyamatos fegyverszállítmányokkal és dollármilliárdokkal próbálja elnyújtani a konfliktust. Nem számít nekik az emberi élet, a mérhetetlen szenvedés. A háborús övezet ugyanis nem wellness központ. Ott az életben maradásért minden egyes percben harcolni kell. A kényelmes fotelben ülve könnyen hozzák meg ezeket a döntéseket, hiszen nem ők harcolnak a frontvonalban. Persze tudjuk jól, hogy semmi nem történik véletlenül. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés! Az elmúlt egy évnek vannak nagy nyertesei és vesztesei egyaránt. A háború ugyanis kiélezte a hatalmi viszonyokat, felgyorsította a világrend átalakulását, és újra pozícionálta több ország helyzetét. A cél elérése érdekében azonban azok a politikusok, akik úgy gondolják, hogy ők az igazság birtokosai, úgy tűnik, mindent egy lapra tesznek fel. Abban a tévhitben éltetik magukat, hogy bármeddig feszíthetik a húrt, úgysem lesz újabb világháború. Pedig Ukrajna korlátlan katonai támogatásával, felelőtlen döntéseikkel az atomháború kockázatát idézik elő, tehát az emberi civilizáció létével játszanak. Úgy látszik, hogy az európai politikusok sajnos nem tanultak az előző két világháborúból. Nem értik, vagy nem akarják megérteni, hogy a háborút először ismét Európa, az európai emberek fogják megszenvedni. George Santayanát idézve, akik elfelejtik a múltat, arra ítéltetnek, hogy újra átéljék azt. Tisztelt elnök úr, tisztelt országgyűlés! Most volt húsvét, a katolikus egyház legnagyobb ünnepe. Krisztus győzedelmes feltámadásának, a reménynek, a fénynek az ünnepe. Bíznunk, reménykednünk kell a szeretet erejében, mely Pál apostolt idézve nem örül a gonoszságnak, de együtt örül az igazsággal. Jézus a kereszt halálával nem szabadította meg a világot a szenvedéstől, de megváltotta minden ember bűnét, feltámadásával pedig győzelmet aratott a halál felett. A teremtő és a teremtmény is én vagyok. Jézusból Krisztussá változok. Isten fia voltam, vagyok és leszek, mindig magam fölött ítélkezek. Ember emlékez, szenvedtem értetek. Erdő Péter bíboros esztergom budapesti érsek húsvéti üzenete szerint Jézus keresztáldozata békét teremt Isten és ember között, és aki ezt a békét igazi szeretet kapcsolatként éli meg, az testvérének érzi embertársait, és képes áldozatot hozni azért, hogy békében éljen velük. Mi keresztény demokrata képviselők a béke mellett állunk,
és azért imádkozunk, hogy minél előbb tűzszünet legyen. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Köszönöm szépen, Mihály!